normally I'm a last minute buyer for sure. Általában az utolsó pillanatban veszem meg az ajándékokat. Ez rendszerint december 24-ét jelenti, amikor egy füst alatt sort kerítek mindenre. Már sikerült nagyszerű barátokat szereznem. Bár csak pár hónapja vagyok itt, de szerencsém volt, mert remek csapattársaim vannak, így a barátkozás is könnyen ment. Természetesen ők is kapnak tőlem majd valami kedves apróságot. Angliában vallásától függően mindenki másképp karácsonyozik. Nálunk szenteste előtt mindenki csak egy-egy ajándékot kap, kocintunk egyet a családtagokkal, aztán 25-én, karácsony napján kezdődik az igazi ünneplés. Az ajándékokat a Mikulás hozza a kéményen keresztül, szóval mi felénk, őt várják nagyon a gyerekek. Amikor odahaza játszottam, nem engedhettem el magam karácsonykor, mert 26-án meccs van. Amikor a Swindonban futballoztam, 25-én délelőtt még edzettem, és csak utána tudtam a családommal tölteni egy kis időt, mert készülni kellett a másnapi mérkőzésre. Az angol futballban elég sűrű a karácsonyi időszak. Nagyon jól érzem magam itt, a város csodaszép, és az igazat megvalva szerencsés vagyok, hogy itt élhetek. A családom azért hiányzik persze, de ők is könnyen meg tudnak látogatni. Most visszarepülök Londonba, és a szeretteimmel leszek. Most is a hagyományos menetrend szerint zajlanak majd a dolgok. Rendszerint édesanyámnál karácsonyozunk, összegyűlik a család, eszünk, iszunk. Remek lesz. Számomra ez az év legszebb időszaka.